Sziasztok! Ez a csokis félgömb sütemény az egyik kedvencünk, amit télen sütiként ehetünk, nyáron pedig fagyiként is kiváló, fagyasztva teljesen olyan, mint egy parfé torta. Ezért ezt a sütit bármelyik évszakban el lehet készíteni. Most jön a húsvét, és örültem, mert találtam az Aldiban ezeket a kis cuki vegán marcipán répácskákat a díszítéshez. A sütink alapja csokis piskóta, és ehhez készítünk szilikon formában 7 cm átmérőjű félgömböket, selymes, finom tejszínes csokikrémből, és ezt az egészet pedig bevonjuk étcsokival, a kettő között pedig Nutella fog megbújni a kész sütinkben. A mini vakontúrás torta videójánál már említettem nektek ezt a receptet, amit ma elkészítünk, és akkor tettem félre a csokis piskótából néhány darabot ehhez a sütihez. A csokis piskótához 300 g lisztet teszünk a tálba, hozzáadunk egy teáskanál sütőport és egy teáskanál szódabikarbónát, megy hozzá 200 g porcukor, 5 evőkanál kakaópor és egy csipet só. Egy picit elkeverjük, hogy a kakaó és a liszt összekeveredjen, hozzáadunk 50 ml kókuszolajat, 2 evőkanál almaecetet, vaníliát és 300 ml vizet. Innentől vagy kézzel, vagy géppel nagyon alaposan kikeverjük, az a lényeg, hogy teljesen csomómentes legyen, gyorsan dolgozunk, teljesen sima legyen, és egy pillanatra sem pihentetjük a tésztát, hanem azonnal rátesszük a sütőlemezre, és előmelegített sütőben megsütjük, mert különben kiszöknek belőle a buborékok. 180 fokon 20 percig sütjük, és amikor megsült, akkor teljesen kihűtjük, mielőtt kiszúrjuk a formában. A kiszúráshoz 7 cm átmérőjű kiszúrót használunk, és ezután pedig elkészítjük a csokis tejszínkrémünket. Ehhez blendert használunk, a hozzávalókat beledobáljuk egyből a blenderbe, és szép, simára, tejszín állagú, krémes állagra turmixoljuk. A Vitamix ezt gyorsan elvégzi nekem 1-2 perc alatt, ha hagyományos turmixgép van, akkor kicsit tovább tart, mehet bele a formába, és fél, de akár egy napra is bedobhatjuk a fagyasztóba. Amikor kifagyott vegán mogyorókrémet teszünk rá, minden adagra egy kis fagyiskanálnyit, egy kicsit eligazítjuk, és mehetnek rá a piskóta szeletek, és még visszadobjuk 2 órára a fagyasztóba, hogy az egész teljesen egybefagyjon, és ki tudjuk majd mártani a csokival. A csoki bevonásához 4 étcsokoládét 4 evőkanál kókuszolajjal engedjük fel, ez ugye elég sok, de nagyok a sütik, ezért kénytelenek vagyunk ilyen nagy mennyiségű csokit használni. Innentől kezdve 2 útunk van, hogyha fagyit szeretnénk, akkor bemártjuk a csokiba is, visszatesszük a fagyasztóba, és amikor kell, akkor ugye később elővesszük. Hogyha pedig úgy, mint most húsvétra szeretnénk sütit készíteni belőle, akkor a kimártás után egyből meg is díszítjük. 50 g vegán fehér csokit felolvasztunk, és nyomózsákkal megcsíkozzuk a süti tetejét, és egy pici pöttyöt teszünk a tetejére, és arra ragasztjuk rá a kis cuki marcipán répácskát, és már készen is vagyunk, hűtőben tartjuk tálalásig, amíg a vendégeket megkínáljuk vele. Remélem, hogy ezt a receptemet is nagyon fogjátok szeretni. Köszönöm, hogy ma is itt voltatok velem a konyhámban, várlak szeretettel máskor is. Sziasztok!